Nagyon sok szeretettel köszöntök minden kedves nézőm, mert itt Kenta beszél is. Mételten is folytatom, ugye már a My Two Pony Game of legújabbik frissítésének az event részét. Ugyebár a legutóbbi alkalommal ott tartottam, hogy ezt a második felvonást csináltam az eventből. Máron. És ugyebár ezt megszereztem, mert ugye vázolt a következő feladat, hogy ezt meg kell szerezni. Ami természetesen nem egy... hát igen, ezt tudtam, hogy a várakozási idő az már régen letelt. Na, de mielőtt még kiraknánk bármit is, lássuk, hogy akkor miről van szó. Szóval The Long Road Home. Wait for Starlight to attempt to travel home. Most ezt, várjátok, ezt nem értem. Ilyenkor mi van? Jaj, most fogja magát Starlight és... Aha, gondolom az. Na mindegy, lássuk tovább. Gaps. Ja, az a... Az. Szóval... Where's my wagon? Hol van a wagonom? I traded it to that pony from Cedular Avia for his... He even threw in... True? Na biztos. Threw in a pair of robes. Now we both have plenty of room and you didn't even have to give anything away. Ja. Hát igen, itt van az, hogy Starlight elmondja, hogy elcserélte egy arra a lakosra, és itt legalább van hely, és nem kell lenni a Trixie-nek semmit sem. Who said you could do that? You didn't give something away. You gave away my wagon and my best friend. Ja. Igen, és akkor itt van az, hogy Trixie ki akar is kérdezni, vagy hogy mégis ki mondta ezt neked, hogy ezt tedd? És Ki mondta, hogy add el a vagonomat. Ja. Igen. Szóval, hogy ki mondta, hogy tedd ezt, és pontosan úgy van, hogy az volt, hogy eladtad a vagonomat, és a legjobb barátomat. Oh, I'm sorry. I didn't realize you have better friends with that beat up old wagon than you are with me. This is ridiculous. Ja, ó, sajnálom, nem tudtam, hogy... Hogy mit? Elnézést. Nem tudtam, hogy neked sokkal fontosabb barátnak tartod azt az öreg vagont, mint engem. Ez nem egységes. Oh, it is ridiculous. In fact, this world tour is ridiculous. I don't even know why I invited you in the first place. Ja, az, és akkor tegyszer az a vág is, hogy ez tiszta nem egységes ez az egész túra. Ha miért hívtalak meg erre az egészre? In fact, I think you should go home right now and take this horrible giant caravan with you. És igen, itt valasz, hogy Trixie azt mondja, hogy úgy vélem, itt az ideje most hazamenned, és vidd magad ezt a óriási vagont is. Fine! Rendben. Na, és akkor itt hagytuk abba. Woo! The road home is awful. How did I not see it before? I have to find Trixie soon and... Ja, who? Nem tudom, hogy awful az mit jelent, de szerintem az, hogy ez a út eléggé nehézkes. Hogy ezt pedig miért nem vette, és ha meg kell találni a Trixie-t és... Trixie and... Tehát Cellar Arabian Pony, what are you two doing? Ja, és akkor itt mondja, itt van Trixie meg az a pony, ez a másik pony, a húfar. Ugyebár. És kérdezi, hogy mit keresnek itt. Igazából nem így volt a sorozatban, de mindegy. Telling us... Ja. Taking a stand. By lying down in front of my old caravan, so that hoofar can't not that you care wagon trade away. Nem tudom pontosan, hogy mit hebeg habog, de szerintem az, hogy most beszélgetett ugye bázzal a tehát hoofarral, és hogy valami olyasmiről az szó, hogy a karavánokról, tehát gondolom az, hogy most vissza fogja cserélni. Trixie, I came back to apologize. I should never have trade away the wagon. It wasn't mine to trade. It belonged to my friend. Igen, ez tökéletesen érted, szóval most mondja azt Trixie-nek, ugyebár, hogy bocsánatot szerte kérni, amit eladta. Nem az övé volt, nem is, hogy eladta, hanem hogy elcserélte a wagon. Nem volt az övé, mert a barátjához tartozott.
If you truly were friends, I supposed to be honor bound to reverse the trade. Ja, és hogyha mindenféleképp, ja, hogyha barátok vagytok, akkor ideje visszacsinálni a cserét, úgymond. Okay, fine, we are friends, best friends, we share a deep bond, and we were prepared for the emotional challenge of traveling happy. Ja, és akkor itt van az, hogy Trixie azért, hogy újra barátok lehessenek, hogy bajt, hogy azért, hogy visszakaphassa a pontosabban a vagonját, azt mondja, hogy oké, most már barátok, meg minden, most már visszakaphatja. Nem tudom, jó, hagyjatok békén. I am still unconvinced. Perhaps you could prove your friendship? Valamit kérdez a barátságokkal kapcsolatban, azt nem értem. We could do our friendship chant, you know, or what famous chant to friendship. That we do all the time, because we are such great friends, and it gets like this. Ja, és akkor itt valami olyasmi, hogy hebeg-habog, ugyebár Starlight, hogy igen, igazi barátoknak számítanak, meg hasonló, pontosan ezt nem értem. De mi a feladat? You know that friendship chant. Oké, okay, szóval hát ezt sejtettem, hogy itt ekvesztő gőzzel kell menni. Egész jó állok az a helyzet. Pardon. Na, de viszont először el kell mennem Ponyville-be, ahogy mondtam, mert ki kell raknom egy újdonságot. Tehát, hogyha rámegyek, akkor lesz itt valami? Semmi. Szóval, huffal karaván. De nem, ide akarom rakni. Majd nem oda be. Hé! Hey, nem mondtam, hogy elrakhatod. Tökéletes. Igen, ezért kell leadnom, mert ezt látta, hogy ez 10 óráig tart, de mit termel? Huffar karaván, Silk Robe, Sejem ruha, Sejem ancug. Értitek? Sejem ancug. Legalábbis, hogy én ancugnak hívom az ilyeneket. De most akkor ugyan vissza Canterlot, vagy mi? Crystal Empire, nem Canterlot. És akkor én már most az lenne a feladat, egy gyors hatást követően, hogy akkor játszani kell 20 000 expertív gőzpontot. Ami természetesen úgyse fog sehogyse úgy összejönni, ahogyan én akarom, mert ahhoz csodának kéne történnie. Beállítjuk a legnagyobb embereket, csak azért, hogy pardon, minél hamarabb. Nem is az, hogy minél hamarabb, hanem minél többet gyűjtsek össze a pontszámokból. Na, nem tudom, meddig még részeket néztem meg. Mindegy, megnéztem a, ugyebár a... Hú, ez így nehéz lesz. Szóval, megnéztem ugyebár a 11. részét a 9. évadnak, ugyebár. Abban pedig, hát pontosabban ugyanúgy Starlightról szólt az a... Gyönyörű. Tehát ugyanúgy Starlightról szólt az a rész, mint ez a mostani event. Különbség csak annyi, hogy abból biztos, hogy nem lesz event, mert abban semmi újdonság nem... Tehát, hogy semmi új karakter nem jelent olyan meg, ami fontos lett volna a rész szemszögéből nézve, hogy róla szólt volna, vagy hasonló. De nem mindegy, szóval visszatérve a témára, szóval megnézzük a 9. év a 11. részét. És tulajdonképpen az arról volt szó, hogy Starlight nem tudott eleget tenni a kérésének, tehát hogy kérésének, Trixie kérésének pontosabban nem tudott eleget tenni, mert ugyebár a iskolai feladatai miatt sajnos elhanyagolta a magánéletét. És ez miatt Trixie már teljesen ki volt akadva, végül aztán úgy döntött Starlight, hogy oké, ebből elég volt, és ezért elküldte Silverstreamet, hogy oldja meg egy maga a gondot, ami pontosan, hogy ebből lett a másik gond, mivel hogy Terramer meg megírta a buliba, ugyebár nem is tudom, hogy milyen buli volt, valami mod pálynak volt valami bulija, nem tudom, lehet, hogy születésnapi buli volt, lehet, van se tudja, elnézést. Na milyen szó, hogy megírt a buliba, és elmondja, hogy Silverstream nem jött meg a vonattal, úgyhogy elmentek keresni, közben meg kiderült, hogy Silverstream ott volt végig a
fánál, a barátság fájánál, ami már... Tehát barátság? Milyen barátság? Hát lehet már barátság fájának hívnak, de a harmónia fájának a emlékműjénél, a háznál, a harmónia fájának faházánál. És ott volt vele még egy ilyen baziliszkusz féle is, aki... De azt mondta, hogy a barátja már segít neki megoldani a problémáját. Szóval igazából a részt, még ha nem is értettem benne minden szöveget, maga a részt természetesen nagyon érthető volt, és tetszett is nekem. Nem csak azért, mert értettem a koncepciót, de egész egyáltalán de jó lenne, hogyha ezt is meg lenne csinálni úgy, hogy egy dallal, de hát sajnos ez... Hello! Sajnos a játék azt mondja, hogy na szóval a játék sajnos megköveteli azt, hogy csináljunk meg úgy, hogy két dalt játszunk le rajta, és éppen ezért két játék formájában kell megcsinálni, mert akkor a pontszám. Na mindegy. És akkor még mi a következő? A következő rész azt mondjuk még nem láttam. Mert az ugyebár Scrutalónak a szüleiről lesz szó. Most nem csak a szüleiről. Ez a baj, hogyha... De azt nem értem. Ezt nem tudom, hogy ott vagy, de milyen. De hát azt nem értem. Oké, az olaszok megszerték a részeket, csak azt nem értem, hogy miért nem, akkor eredeti szinkronban adták le. Hát miért? Hogy tudták ezek ilyen hamar leszinkronizálni? Ezt nem értem. Ezt bárkit megkérdeztem, még az ismerőseim közül is, azok is azt mondták, hogy mindjárt ezt ők sem érték. Magyarok ilyet meg miért nem tudnak megcsinálni? Sohasem. Nem hiszem arra például, hogy a KD1 csapatból egyik videójából, amikor néztem a keszőkeresőt, akkor is mondta a Dave, hogy várja már a Trónok harcának az új évadját, nem a mostanit, hanem még az akkori új évadját, és akkor ugye a barátnő elmondta, hogy hát az még kell egy, hogy nem sokára lesz a rész feliratozva az internet, és akkor erre meg azt, hogy felirat, és a szinkron, hát arra meg azt mondta, hogy igen, arra még várni kell. Hát ezt nem értem, tehát hogy akkor az olaszok ezt hogy csinálhatták meg a My Little Pony résszel? Na mindegy. Inkább arra vagyok kíváncsi, hogy mikor fogják már végre leadni a 8. évadot magyar szinkronnal, és hogy mikor lesz az én elvárásom maga a részben, hogy látok-e valamit. Tudom, hogy arról még nem beszéltem semmit, de mindegy is, nem is én rólam van most szó, csak hanem az elvárásomról. Szóval szeretném látni, hogy az elvárásom bekerüljön végre a sorozatba. Na, de sorozat meg elvárás ide vagy oda. Ugye már elkészültünk a feladatunkkal. Szóval lássuk akkor a következőt. Yes, very interesting, but... And I would be nice if I didn't point this out. Don't friendship chants traditionally include a lyrical component? Nem tudom, valami... Hát ezt nem teljesen értem, itt a barátságról, meg valami komponáció, meg ilyesmiről van szó. Of course they do. It's just the dance part come first and... Ja, ez jön a tánc része, és... Magic, puff of smoke, varázs, füst. Wanna wave your hopes and tell a little joke. Mesélni valami kis viccet, valami ilyesmiről van szó. And this is also part of it. Send style agreement to make up inside the friendship chat. Okay, akkor gondolom, akkor meg megint el kell. Ezt majd még elintézzük. Na de akkor... Ja, miért Kentelodba akarok menni? És akkor mondom, miért nem indul el? Hát azért, mert az a Crystal Empire cucc. Mert ugye az Crystal Empire-nek a... holmia. Oké. Szóval, 2 óra múlva... innen fogom folytatni. Addig viszont vissza a Crystal Empire-be, és azt mondom, hogy akkor innen fogom folytatni majd a következő alkalommal, amikor elkészülök az utolsó küldetéssel, és... mert mondjuk ez nem az utolsó küldetés, mert az utolsó küldetés ezután lesz, de... az már inkább ilyen gyűjtögetős feladatnak számít. Szóval a lényeg az, hogy akkor fogok folytatni, amikor elkészülök a
küldetésű atyok. Köszönöm mindenkinek, kedves nézők a filmet, és visszatok a következő videóban. Ezzel fogom mindig szoknom mondani, hogy külön minden bróni, és Pegasus-t tessenek pedig külön, brúf, és viszlát.